Kegyelem legyen néktek és békesség Istentől, a mi atyánktól, és a mi Urunk Jézus Krisztustól. Amen. Kedves testvérek, Isten tiszteletünk kezdetén dicsérjük Istent a 765. számú dicsérettel, mely így kezdődik: Jöjj az Úr, vár reád. Az első verszakát fennállva, a második, harmadik verszakát pedig majd helyünket elfoglalva énekeljük. Kedves testvérek, helyeteken maradva, hallgassátok meg Isten igéjét, amiképpen szólít bennünket Pál apostolnak, Korinthusba küldött első leveléből, a 7. fejezetből, az első 16 versből a következőképpen. Amiről pedig írtatok, arra ezt válaszolom. Jó a férfinak asszonyt nem érinteni. A paráznaság miatt azonban mindenkinek legyen saját felesége, és minden asszonynak saját férje. A férj teljesítse kötelességét felesége iránt, hasonlóan a feleség is a férje iránt. A feleség nem ura a maga testének, hanem a férje, ugyanúgy a férj sem ura a maga testének, hanem a felesége. Ne fosszátok meg magatokat egymástól, legfeljebb közös megegyezéssel egy időre, hogy szabaddá legyetek az imádkozásra, de azután legyetek ismét együtt, nehogy megkísértsen a sátán titeket azáltal, hogy képtelenek vagytok magatokon uralkodni. Ezt pedig engedményként mondom, nem parancsként. Szeretném, ha minden ember úgy volna, mint én magam is, viszont mindenkinek saját kegyelmi ajándéka van Istentől, kinek így, kinek amúgy. A nem házasoknak és az özvegyeknek pedig azt mondom, jó nekik, ha úgy maradnak, mint én is. Ha azonban nem tudják magukat megtartóztatni, házasodjanak meg, mert jobb házasságban élni, mint égni. A házasoknak pedig nem én parancsolom, hanem az Úr, hogy az asszony ne váljon el a férjétől. Azonban elválik, maradjon házasság nélkül, vagy béküljön ki a férjével. A férj se bocsássa el a feleségét. A többieknek pedig én mondom, nem az Úr, ha egy testvérnek hitetlen felesége van, aki kész vele élni, ne bocsássa el. És egy asszonynak hitetlen férje van, aki kész vele élni, ne hagyja el a férjét. Mert a hitetlen férj meg van szentelve a hívő felesége által,
a hitetlen feleség pedig a hívő férje által. Különben gyermekeitek is tisztátalanok volnának, így azonban szentek. Ha pedig a hitetlen házastárs válni akar, váljék el, nincs szolgaság alá vetve a hívő férj vagy a hívő feleség az ilyen esetekben. Mert arra hívott el minket az Isten, hogy békességben éljünk. Mert mit tudod te, asszony, vajon megmentheted-e a férjedet? Vagy mit tudod te, férfi, vajon megmentheted-e a feleségedet? Isten tegye áldottá az ő igéjét, helyünkön maradva, csendesedjünk el, menjünk ő elé, és alázattal kérjük az ő lelkének jelenlétét a mai Isten tiszteletre. Mennyei édesatyánk, az Úr Jézus Krisztus által megállunk, leborulunk előtted, áldásainkat, magasztalásunkat hozzuk neked, megköszönve mindazt a sok jó ajándékot, amit a te kezedből kaptunk, akár az elmúlt napokban, hetekben, akár az elmúlt években. Köszönjük neked, Urunk, hogy ma itt lehetünk, köszönjük, hogy te gyűjtöttél bennünket össze. És köszönjük, Urunk, hogy a te igédet elkészítetted. Most már, Urunk, leginkább csak arra vágyunk, hogy a mi emberi akadályoztatásaink, lelki fásultságunk, süketségünk, vagy bármi egyéb más ne akadályozza, hogy a te igéd szívünkbe jusson. Ezért kérünk, Szentlélek Isten, hogy jöjj, és hatalmaddal törj át minden akadályt, juss el ne csak a fülünkig, vagy az értelmünkig, hanem a szívünk mélyéig is. Áldj meg bennünket, kérünk most, akik azért gyűltünk össze, hogy halljuk a te igédet. Tényleg a te igéddel szeretnénk a szívünkben megerősödve, megszentelődve, otthonainkba térni, házastársként, szülőként, vagy gyermekként az életünket élni, és a te dicsőségedre élni. Ezért kérünk, hát szólj, Szentlélek Úristen közöttünk, add a Jézus Krisztus igéjének tisztaságát, erejét és hatalmát, hogy megragadjon bennünket, hogy megváltoztasson bennünket, és új utakra, új életre vezessen bennünket. Amen. Kedves testvérek, készülve az ige hirdetésére, azt az éneket énekeljük, amely így kezdődik, csak benned, csak benned. Gyermekeket most elengedjük a gyermekisten tiszteletre. Isten áldjon meg benneteket, kisifiseket is, Botondal.
Kedves gyülekezet, Isten igéjét olvasom. Pál apostolnak Korintusba küldött első levelének a 6. fejezetéből, a 9. verstől a következőképpen. Vagy nem tudjátok, hogy igazságtalanok nem örökölhetik Isten országát? Ne tévelyegjetek, sem paráznák, sem bálványimádók, sem házasságtörők, sem bujálkodók, sem fajtalanok, sem tolvajok, sem nyerészkedők, sem részegesek, sem rágalmazók, sem harácsolók nem fogják örökölni Isten országát. Pedig néhányan ilyenek voltatok, de megmosattatok, megszentelődtetek, és meg is igazultatok az Úr Jézus Krisztus nevében, és a mi Istenünk lelke által. Minden szabad nekem, de nem minden használ. Minden szabad nekem, de nem válok semminek a rabjává. Az eledel a gyomorért van, a gyomor pedig az eledelért. De Isten ezt is, amazt is meg fogja semmisíteni. A test azonban nem a paráznaságért van, hanem az Úrért, az Úr pedig a testért. Isten ugyanis feltámasztotta az Urat, és hatalmával minket is fel fog támasztani. Vagy nem tudjátok, hogy a ti testetek a Krisztus tagja? Most tehát azok, akik a Krisztus tagjai, parázna nő tagjaivá legyenek. Szó sem lehet róla. Vagy nem tudjátok, hogy aki parázna nővel egyesül, egy testé lesz vele? Valaki segítsen, kérem. Vagy nem tudjátok, hogy aki parázna nővel egyesül, egy testé lesz vele? Mert amint az írás mondja, lesznek ketten egy testé. Aki pedig az Úrral egyesül, egy lélek ő vele. Kerüljétek a paráznaságot. Minden más bűn, amit elkövet az ember, kívül van a testén. De aki paráználkodik, a saját teste ellen vétkezik. Vagy nem tudjátok, hogy testetek a bennetek lévő Szentlélek temploma, akit Istentől kaptatok, és ezért nem a magatokéi vagytok, mert áron vétettetek meg, dicsőítsétek tehát Istent testetekben. Kedves testvérek, a múlt héten ugye jeleztük, hogy a házasság hetéhez kapcsolódóan is, illetve már többször itt a gyülekezetben is elhangzott, hogy a szexualitással kapcsolatban vajon a Biblia mit tanít. Hát annyit el tudunk mondani, hogy sokat foglalkozik vele, főleg az Új Szövetség, majd mindjárt ki is térek rá egy-két gondolat erejéig, hogy miért. És hát még talán annyit előjáróba, hogy azért elég zaklatott héten vagyunk túl, itt a politikai, egyházi és mindenféle más eseményeken is, vagy ezeket is beleértve. És hát egyrészt ugye ezt kihirdettük, hogy házassághetéhez kapcsolódunk, másrészt pedig majd a hirdetésekben egy néhány gondolat erejéig visszatekintünk az elmúlt napokra is, amik mögöttünk vannak, de hogy nem szándékosan nem akarom érinteni, vagy nem akarok arról beszélni, hanem egyszerűen azt gondolom, hogy most Isten igéjét szeretnénk hallani, és abban szeretnénk épülni. Szeretettel köszöntök mindenkit itt a mai istentiszteletünkön, házaspárokat, egyedülállókat, özvegyeket, vagy fiatalokat, és figyeljünk arra, hogy Isten mit tanít a tisztasággal, a szexuális tisztasággal kapcsolatban a mai napon a számunkra. A szentség nyelvezete a Bibliában, milyen érdekes, hogy ez a szerelem nyelvezete. Alapmetaforák, mint például a vőlegény és a mennyasszony kapcsolata, vagy a kettejük között lévő szerelem, vagy az egyesülésük, majd pedig gyümölcsöző életük, mind-mind az Új Szövetségben megtalálható alapképek. Pál apostol olyan végső és minden betöltő örömről beszél az Úrral való találkozáskor, amikor ez majd megtörténik, amikor színről színre látjuk őt, amely minden földi örömet meghalad, és aminek előképei pont nyomokban, talán a szexuális örömben találhatóak meg itt a földi utunk vándorlásában. Mindaz, amiről itt Pál apostol ír, amiket most felolvastam, ugye ezt itt hosszú órákon kellene elemezni minden egyes szót, meg minden egyes összefüggést, de most így nagyon-nagyon tömören summázva azt tudnánk mondani, hogy igen, Pál apostol nem félt átvenni semmit, ami ennek a földnek, ennek a földi életnek, a teremtettségünknek a része,
azért, hogy valahogyan megpróbálja kifejezni, hogy milyen is az Istenben való öröm, vagy az Isten országára való várakozás, és annak majd a végső beteljesedése. Mit kell tudnia egy keresztény embernek a szexualitásról a Biblia alapján? Erre a kérdésre, vagy ezekre a kérdésekre fogjuk keresni a választ itt a házasság hetének befejező vasárnapján, a mai Isten tiszteleten. Isten teremtésében úgy látjuk a férfi és a nő különbsége, amiről ugye házaspárokkal a múlt héten hallhattunk is egy jó előadást, de hogy ez a különbség a szerelemben és a szeretetben való egyé létele által jónak teremtetett. Tehát Isten, amikor megteremti a férfit és a nőt, mint külön neműeket, akkor a végén kimondja rájuk, hogy ők együtt alkotják az embert, és hogy ez jó. Ők együtt lesznek emberré. Azaz Isten teremtésének megfelelő mindaz, ahogyan most itt ez a világ teremtve van, férfivá és nővé, hogyha az emberre tekintünk, és ennek célt is adott természetesen. Nos, ezeket a célokat szeretnénk itt, és most a mai istentiszteleten, hát ha nem is mindent, de néhányat megnevezni, vagy új hegyre szedni. A szexualitás tehát, ahogy itt mondtam az előbb, Isten tökéletes ajándéka, erről a Biblia első lapjain már olvashatunk. Ha Isten tökéletes ajándéka, akkor annak mindig is az életünk javát kellene szolgálnia. Ahogyan Isten megteremtett mindent ahhoz, hogy az életünk teljessé lehessen, mindent, akár a fizikai, akár a lelki szükségleteink betöltését, akkor ugyanígy ez is közéjük tartozik, hiszen Isten erre is kimondta, hogy jó, és hogy ez az ő ajándéka az ember számára. És ez a tökéletes ajándék, ahogy mondtam, életünk javát kellene szolgálja, szeretetet, örömet, boldogságot hoznia az életünkbe. Mégis mi az egyik legmeghatározóbb tapasztalatunk földi utunk vándorlása alatt? Hogy sajnos pont a legtöbb szenvedés, a legtöbb és a legmélyebb fájdalmak, és talán a legnehezebb terhek is pont ajándék körül, a szexualitás körül jelennek meg. Miért? Egy olyan kép jutott eszembe, most itt a templomban nem tudok talán rámutatni, mert nincs ilyen, de bizonyára, amikor vesztek otthon egy képkeretet, beleteszitek a képet, vagy egy készképet vesztek, és az akasztója egy pár milliméterrel eltér a pontos középvonaltól. Na, tehát még egyszer. Tehát amikor veszünk egy képet, és annak az akasztója nem a középvonalra van felakasztva, és feltesszük a falra, akkor érezzük, hogy megbillen az egyik irányba. És aztán hiába húzogatjuk állandóan kézzel vissza, ameddig az nem kerül be a helyére, az az akasztó, amire ugye ezt ráakasztjuk a szögre vagy a kampóra, addig az folyamatosan el fog billenni, azaz ferdén fog állni, és ahogyan belépünk, hát szerintem mindenkinek szúrja a szemét, ránéz egy képre, és Csili Csálén áll ott fenn a falon, az egyik sarka 5 centivel följebb, a másik lejjebb, az bizony nagyon-nagyon nem szép. Na hát valahogy így látom magam előtt a szexualitás kérdését is, mindegy, hogy életünk melyik korában vagyunk benne. Amikor még serdülünk, vagy kamaszodunk, vagy amikor fiatal felnőttek vagyunk, vagy amikor már érett felnőttek vagyunk, vagy éppen időskorban van az ember, hogy ha nem kerül a helyére, akkor minden, ami hozzá kötődik, mármint a kapcsolati szinten, az ember boldogságának a szintjén, a teljességének a szintjén, akkor az bizony el lesz ferdülve. És most nem a szexuális elferdeségekre gondolok, hanem hogy nem fogja azt a szépséget árasztani, vagy nem tudja azt a teljességet árasztani magából, amire rendeltetett, és amit Isten nekünk ajándékozott. Akkor, amikor a szexualitás az életünkben nem a megfelelő helyen van, és nem a megfelelő módon
tölti be a céljait, amire Isten azt ajándékozta, akkor, ahogy mondtam az előbb, mély fájdalmakat és nagyon nehéz terheket tud okozni. És azt gondolom, hogy az a jó, hogyha ebből minél kevesebb élményetek vagy tapasztalatotok van, de a világ, és az élet itt van körülöttünk, körbevesz bennünket. Azt gondolom, hogy mindenki érti, hogy miről beszélünk, amikor a szexualitásról, fájdalmakról, terhekről ejtünk szót. Nos, hát a Bibliának pont az lenne a célja, hogy ez a kép egyenesen álljon, és az lenne a célja, hogy mindazt, amit Isten nekünk ajándékozott, és most már sokatszor mondom, betöltse azt a célját, hogy örömnek forrásává, boldogságnak teljességévé váljon mindannyiunk életében. Mit mond erről akkor tehát Isten igéje, a Szentírás? A szexualitásról az Új Szövetség és a Biblia is, mármint az Ószövetség is, az a része is azt mondja, hogy először is a házasságon belül van a helye. Azaz sem előtte, sem közben mással, és itt olvastuk, majd még egy mondatig kitérek, utána sem. Férfi és nő között történik a bibliai tanítás szerint, illetve a szeretet kapcsolat beteljesedéseként látja ezt a Biblia, azaz valami, ami szépen növekszik és gyümölcsöt érlel. Mi volt ehhez képest Jézus és Pál idejében a helyzet abban a nagyobb kulturális közegben, ahol ők ugye ott voltak, leginkább a görög, hellenista és pogány világra értjük ezt a kérdést. Tehát mi volt abban a környezetben, társadalmi környezetben, vagy kulturális környezetben? Pont az ellenkezője, azaz házasság mellett legálisan is volt lehetősége a férfinak, akár a rabszolgája, hiszen az a saját tulajdona volt, és egy férfinak ahány rabszolgája volt, az neki mind joga volt. Tehát házasságon belül is volt, most így mondom, legális kilépési lehetősége a feleségéhez képest. Férfi és férfi között is megengedett volt, sőt, kulturálisan elvárt erénynek számított, hogyha a tehetős, gazdag és művelt férfiaknak fiatal férfi társaik vagy partnereik voltak. Most ebbe nem akarok hosszan belemenni, mert nem ez a célom, hogy a homoszexualitásról beszéljek, de ez így summaként talán éppen elég, hogy ez egy ilyen státuszszimbólum is volt, egy ilyen erénynek számított. És hát a dominancia eszközeként látjuk a szexualitást ott leginkább a ókori görög kultúrában, a római kultúrában. Tehát felsoroltam azt a hármat, hogy a Biblia mit mond, hogy a házasságon belül, hogy férfi és nő között, és hogy a szeretet kapcsolatnak a beteljesedése, ahhoz képest házasságon kívül egyneműek között is, és a dominancia eszköze, tehát pont az ellenkezője volt. De miért kell erről ennyit beszélni? Nem a homoszexualitás miatt, tehát ez fontos. Pont azért, mert amiről Jézus és Pál tanított, az szinte kiszúrja a szemet, hogy nagyon-nagyon az ellentéte annak, ami kívül történt a nagyvilágban. És gondoljatok bele, hogy hogyan élték meg mindezt az ellentétet az első gyülekezetek. Hiszen a zsidóságon belül ezek mondjuk így, hogy kulturális adottságok voltak. Ebbe születtek bele, ezt tanították nekik gyerekkorukban is, hogy ezt így kell csinálni. Ott a zsidó gyülekezetekben ez igazán nem okozott nagy bonyodalmakat. De amikor a misszió elindult, és elért olyan embereket, akik itt az előbb felsoroltak alapján élték az életüket, tehát ők abban nőttek bele, hogy akkor vagy valaki, ha van egy fiatal férfi partnered, vagy akkor vagy valaki, hogyha meg tudod mutatni a szexualitásban, hogy te vagy a domináns, és vissza tudsz élni ezzel az erőddel, itt ugye ez a lényeg, a visszaélés, vagy az, hogy házasságon belül, vagy azon kívül is annyiszor és ahányszor akarod, és akkor jött egy misszionáris, és azt mondta, na ezekkel mind szakítani kell. Hát azért ez nem egy egyszerű misszió, ezt azért mindenki érzi, hogy a szexuális életedet az teljesen kuka, és most valami teljesen újat kell elkezdeni. Értitek? Tehát, hogy ez nem annyira magától értetődő, hiszen az ember akkor is ember volt, és hogy ezt mégis az ősgyülekezetek nagyon rigorózusan megkövetelték, hogy akik belépnek a korabeli gyülekezetekbe, közösségekbe,
azoknak teljes mértékben szakítani kellett. Teljes mértékben szakítaniuk kellett az előző szexuális, kulturális etoszukkal vagy szokásaikkal. Amikor az apostoli zsinatról olvastunk, az apostolok cselekedete 15. fejezetében, akkor ott ugye 3, most így mondom, hogy kultikus szabályt mondanak, hogy megfulladt állattól, vértől, bálványáldozati hústól tartózkodjanak, és a paráznaságtól. Ami már egy etikai kérdés, az már nem kultikus kérdés volt. Tehát a zsidók és a pogányok összebékítése jó, akkor ne legyenek ebből túl nagy, ez abszolút pragmatikus döntések voltak, és ebben a pragmatikus döntésekbe beleveszik azt is, hogy szexuálisan tiszta életet várnak el azoktól, akik Jézus Krisztus követőivé lesznek. Azaz egyértelmű követelmény volt Jézus idejében, és főleg a Pál, amikor, még egyszer mondom, a Krisztusról szóló evangélium kilépett a zsidó környezetből, és pogány városokban, Korintus óriási nagy korabeli kozmopolita város volt, kicsit olyan, mintha most elmennénk New Yorkba, és azt mondanánk, hogy na, akkor ami eddig volt, az most mind törlés, és akkor most egy teljesen új szexuális etosz induljon el ebben a nagyvárosban. Hát azért nagy kihívás, ezt érzi mindenki. Valami hasonlót kellene most visszaképzelni abban a helyzetben, hát nyilván nem akkora méretű volt ez a város. De a kultúrája igen. Tehát követelmény volt, hogy szembeforduljanak az előző életükkel, szexuális gyakorlataikkal, és a célja, amit meghatározott, vagy meghatároztak a korabeli első gyülekezetek, még egyszer mondom, az Ószövetség és itt a páli írások és tanítások alapján, kifejezetten kapcsolatvédő és családvédő célok mentén értelmezték magát a szexualitást. Pál szinte újra és újra ezt teszi a megkülönböztető ismertető jeggyé. És ha valaki csatlakozni kívánt egy gyülekezethez, akkor annak szakítania kellett a régivel, és alá kellett vetnie magát az új szexuális etosznak. Ez az új etosz pedig a tisztaság és a hűség és az önmegtartóztatás etosza volt. Mit mond Pál a Tesszalonika beli gyülekezetnek? Ez az első levél 4. fejezetében olvassuk. Az az Isten akarata, hogy megszentelődjetek, hogy tartózkodjatok a paráznaságtól. Tehát mi a megszentelődés? Az első, hogy tartózkodjatok a paráznaságtól. Hogy tanuljon meg mindenki szentségben és tisztaságban élni a feleségével. Nem a kívánság szenvedélyével, mint a pogányok, akik nem ismerik Istent. Hát itt ez egy nagyon éles szembeállítás Pál apostol részéről. Csak hogy érezzétek, hogy itt most nem ilyen, hogy mondjam, ilyen érzelem felindultság van, hanem ezek mind-mind az ige alapján olvassuk a bibliai versekben. Azaz azt látjuk, hogy minden intés elején a szexualitással kapcsolatos intelmek szerepelnek először. Aki Krisztus követője, az nem csak ő hozzá hűséges, hanem a férjéhez és vagy a feleségéhez is. Házassága előtt is, házassága alatt is, sőt a bibliai tanítások szerint még a házassága után is. Azt tudom, hogy ez az utóbbi ez egy nehéz kérdés, hiszen többen vagytok itt, akik már második házasságban éltek. Ez nem arról szól, hogy elítélne, vagy moralizálna, vagy nem tudom, mit csinálna az ige fölöttetek, hanem Pál apostolnak, ugye ő neki nem volt felesége, és amikor ő azt mondja, hogy ezek kegyelmi ajándék, tehát ő azt mondta, hogy ő megkapta azt, hogy ő feleség nélkül is teljes életet él az Istennel való közösségében, és ezért mondja, hogy ha valaki megkapja ezt, most csak így zárójelben mondom, hogy ezt ne akadjatok fönn ezen, hanem gyertek velünk tovább, hogy ha valaki megkapja ezt a karizmát, hogy egyedül is tud teljes életet élni az Istennel való közösségében, akkor éljen ezzel. Jó, tehát, hogy itt ezt, amikor házasság utánról beszélünk, akkor erről szól, hogy vállás vagy elhalálozás után mi történjen. És ugye itt olvastuk is, hogy ha valaki meg nem kapja meg ezt a karizmát, az első hosszabb szakaszban olvastam, akkor az inkább menjen újra férjhez, vagy vegyen feleséget magának, és éljen tiszta életet házasságon belül. No, tehát ezt látjuk, hogy minden ilyen etikai vagy morális felsorolás itt az
egyházban, vagy az ókori egyházban, korai egyházban a szexualitással való tisztasággal kapcsolatban indul el. Még egy kitekintés, hogy Jézus vajon nem érzékelte, hogy a pogányvilág sokkal jobban idomul az ember, most így mondom, teremtettségéhez? Itt az anatómiai, fiziológiai adottságokra gondolok, hogy amit ő tanít, mármint Jézus, az pont az ellenkezője annak, amire az egész teremtettségünk, ugye, hát mondjuk így, hogy visz is bennünket belső mozgatórugók vagy ösztönök alapján. Tudnélik, a férfi megtermékenyítő képessége és a nő megtermékenyíthető képessége igencsak különbözik a teremtettségünk okán. Ami azt is jelenti, hogy egy férfi számtalanszor meg tudja élni ugye a szexualitását, míg a nő, tehát ahhoz, hogy megtermékenyüljön, az bizony nagyon korlátolt módon tudja ezt megtenni. És amikor Jézus azt mondja, hogy férfiakat vesz elő, és hogyha figyeltétek Pál apostolnál is itt a felolvasott ige szakaszban, hogy férfiakat veszi elő folyamatosan. Tehát, hogy a férfiakat inti a tisztaságra. Milyen érdekes, hogy a férfiak számára abban a kultúrában, mert az a kultúra igazodott most így mondom, hogy a fiziológiai teremtettségbeli állapotainkhoz, azaz eltekintő volt, vagy megengedő volt a férfiak szexuális szabadságával kapcsolatban. Mind Jézus, mind Pál pont a tanításainak az elejére teszi, hogy a férfiaknak milyen fontos, hogy lássák, hogy mi az Isten akarata. És hogy a férfiakat intés várja, akkor, amikor szabadosan élnek, a nőket pedig védelem fogadja Jézus részéről. A férfiakat önkontrollra hívja, a parázna nők esetében meg azt olvassuk, hogy magához fogadja őket. Sőt, ugye nem olyan régen olvastuk a János evangéliumának 8. fejezetét, ahol Jézus felteszi azt a kérdést, hogy aki bűntelen, az vessen rá először követ. Miről szól? Mindenki elviszi az eredendő bűn irányába ezt a történetet, pedig semmi köze ahhoz. Semmi köze. Ehhez van köze, amiről ma beszélünk. Hogy a férfit elengedték, mert annak szabad. A nőt meg becitálták, hogy meg kell kövezni azért, mert annak meg nem szabad. És amikor Jézus azt mondja, hogy na, az vesse az első követ, aki bűntelen. És akkor ez ott nem az eredendő bűnről kezdtek el teológiai vitát lefolytatni, hanem mindenkinek leesett, hogy igen, a férfit elengedtük, pedig annak is itt lenne a helye. És akkor nyilván elengedték a köveiket. De tehát azt látjuk, hogy a jézusi tanítás teljes mértékben szembe megy az autópályán. Teljes mértékben. Ez egy rossz kép, tudom, mert ez egy életveszélyes történet, de hogy értitek, tehát hogy az egész áramlattal, az egész sodrással, az egész folyammal teljes mértékben szembe megy mindaz, amit a szexualitásról, a házasságról és a családról tanít. Na hát, mik ezek a védelmek, amit Jézus felállít és Pál tovább visz, amit a házasság védelmére, mint tanítást, vagy mint igei cölöpöket, vagy ilyen útjelzőket látunk magunk előtt. Az első, és talán az egyik legfontosabb, hogy Jézusnál és Pál apostolnál is a szexualitás az nem a gyereknemzés szempontjából kerül értelmezésre. Ugyanis voltak akkor is olyan csoportok, vagy olyan teológiai irányzatok, például a kumrániak között is, akik hát úgy vallották, és egyébként ez a kereszténységben is jelen volt az elmúlt 2000 esztendőben, hogy hát szexualitásra akkor van szükség, amikor gyereknemzés történik. Egyébként nincs. És amikor Jézus tanításait olvassuk, akkor azt látjuk, hogy nem a gyereknemzés áll a középpontjában, hanem a kapcsolat értéke, a kapcsolat mélyítése, a kapcsolatnak a megerősítése. Felolvastuk itt az előbb a 7. fejezetben, tehát az első igeszakaszban, hogy férj és feleség nem urral maga testének, nem gyakorolnak hatalmat, itt ez szerepel. Ugye hát azért ez megint csak a férfiaknak szólt abban az időben elsősorban. És hogy ne fosszák meg egymást hosszú időre.
ne fosszák meg egymást hosszú időre. Ha meg is teszik ezt, akkor kölcsönösen beszéljék meg, hogy az imádkozás idejére ez ilyen kisebb, rövidebb, hosszabb időszakokat jelenthetett, ilyen imádkozási időszakokat, de hogy egyáltalán ne éljenek vissza azzal, hogy hatalmuk van arra, hogy a másikat megfosszák a szexualitás ajándékától. Tehát akkor, amikor Pál apostolnál azt olvassuk, hogy a szexuális kötelességek, és itt most 3 felkiáltójelet teszek utána, kötelességek, tehát ezek nem opcionális dolgok, hanem ezek a Biblia szerint abszolút kötelességek, ezek kölcsönösek. A férfi felelős a nőért, a nő felelős a férfiért. Nem akarom nagyon túlbeszélni, de egyszer még, nem tudom, nagyon régen, már itt voltunk Érligeten, tehát 14 éven belül, elmentünk egy ilyen lelkész házaspárok délutánjára, ilyen csendes napra, nem olyan messze itt valahol Biatorbágyon voltunk, és nem a misszióban, hanem egy református gyülekezetben, és Cseri Kálmán volt a meghívott vendég, és föltette az első kérdést, hogy leülünk, mindenki mosolyog, mindenki jó képet vág mindenhez, és akkor fölteszi a kérdést, hogy teljesítitek-e a szexuális kötelességeiteket? Ez volt az első kérdés. Nem az, hogy vagytok, jó napot, áldás, békesség, bármi. Teljesítitek-e a szexuális kötelességeteket? Hát mindenki ott pislogott, meg nézett minden sarokba a terembe. Valami körterem volt, úgyhogy nehéz volt. De hogy és akkor utána elkezdett arról beszélni, hogy igen, mert hogy ez egy óriási kaput nyit a kísértésnek, az ördögnek. Ha a férfi nem adja meg, ha a nő nem adja meg, akkor bizony kiteszik egymást, hogy itt olvastuk az igében a kísértésnek. Tehát mi a lényege? Most nem szeretném, hogyha hazamennétek, házaspárok, és akkor én lennék a forrás, akit állandóan idézni kell esténként. Jó? Tehát az fontos, hogy nem ezért mondom. De hogy miért van? Tehát az ige mélységét kell megérteni, nem az én recitálásom itt a lényeg. Azért van, mert ha ez nem így történik, akkor a kapcsolat veszélybe kerül. Tehát ezt kell megérteni belőle, hogy a kapcsolat akkor veszélybe kerül. Ugye lelkész vagy, le kell ülni olyan helyzetekben is, beszélgetni házaspárokkal, amikor már lehet, hogy túl is vannak azon a vonalon, ahonnan vissza lehet hozni egy házasságot. És valahogy mindig elérünk a végén oda is, amikor már elég mély a bizalom, és meg lehet osztani nyilván kulturáltan olyan részleteket is, tehát hogy ez a fajta elégedetlenség, vagy kielégítetlenség, ez bizony nagyon könnyen tudja megrövidíteni a házasságnak azt a lábát, ami után egyszer csak felborul. Szóval akkor, amikor Pál azt mondja Jézus tanítása alapján, hogy az egész szexualitás az nem más céllal adatik, tehát nem más a küldetése az Isten ajándékának, mint az, hogy a kapcsolatot erősítse és a kapcsolatot összehozza, és egyben tartsa. Ezért is fontos az, amiről itt most eddig beszéltünk, hogy a szexuális élet az bizony felelősség. Felelősség. Nem vihetem kísértésbe a másikat. Nem tehetek azért, hogy aztán esetleg házasságon kívül keresse a megoldásait. A szexuális élet identitás kérdése is. Ugyanis a 6. fejezetben, amikor itt végigolvastuk, hogy kik nem örökölhetik Isten országát, fajtalanok, bujálkodók, paráznák, stb. Tehát elég sok szexuális bűn fel van ott sorolva, akkor az mind-mind Pál apostol gondolkodásában és teológiájában, hát most ezt nem tudom jobban megfogalmazni, és nem is akarok itt mélyebben görög órát tartani, de hogy Pálnál legalább 2 szó van a test megnevezésére. És az egyik szó, az a szárx, ez egy görög szó, ami ezt a valós hústestünket érinti, vagy ezt jelenti, és ebben leginkább Pál az ösztöntestet érti. Tehát amit az ösztöneink irányítanak. Hogy amikor éhesek vagyunk, itt ugye ezt mondja, hogy az eledél, a gyomorér, stb., akkor nincs más, tehát akkor beszűkülünk, tegyük fel, hogy tényleg napokig nem eszünk. Akkor nincs más egyéb kérdés, egy van, élelemhez kell jutni. És amikor kielégítetlenek vagyunk, ezt is leírja itt a 6.
versben, akkor nincs más, mert beszűkül minden, és akkor el kell jutni oda, hogy a test is kielégüljön szexuális értelemben. Tehát, hogy ez a szárx, a hústest, az ösztöntest valósága Pál apostol értelmezésében. De van egy másik szó a testre, amikor meg arról beszél, hogy ez meg az Isten temploma. Hogy abba beleköltözik az Isten. Ez nem ugyanaz a szó. Az egy másik szó, az a szóma. Ezt egyébként használjuk is a magyar nyelvben, ugye a szomatikus szóban ott van benne. Tehát a szóma, és ebben a szómában az Isten bennünk lakik. Hogy ezt a templommá tudja tenni, a saját templomává, ahol ő ott jelen van és uralkodik. Tehát akkor, amikor szexuális életről ír Pál, akkor identitásról ír. Identitásról. És ez most nem a LMBTQ meg mindenféle egyéb identitásról beszél, hanem arról, hogy ki vagyok, akinek megteremtett engem az Isten. Ki vagyok én, amikor az Isten engem férfivá, nővé teremtett, hogy mi a fő célja, vagy mi a végcélja ennek a teremtettségnek. És azt mondja, hogy az, hogy a földi életben is, a szómámban, tehát abban a testben, amit Istentől kaptam, Isten jelen legyen. Hogy Isten abban uralkodjon. Hogy Isten azon keresztül átragyogjon. Tehát ezt az identitást veszi itt Pál alapul, hogy ez a keresztény identitás, hogy megtalál bennünket az Isten, megtisztítja belül az életünket, és beleköltözik, és ott az már az ő temploma onnantól kezdve. Tehát ezért mondja azt, hogy parázna nőkkel egyesülni, az tulajdonképpen elveszi az üdvösségünket, elveszi az örök életünket. Mert minden más bűn kívül van, de a paráznaság az belül van, az a testet érinti, a test mélységét. És ezért mondja, hogy a tisztaság a legfontosabb szexuális tisztaság akkor, amikor az üdvösségünkről beszélünk. Mire használjuk a szexualitást? Ugye mondtuk ezt, hogy hatalomgyakorlás. Teljesen, most azt mondom, hogy hittől, Bibliától, vallástól, mindentől független pszichológiák azt mondják, hogy a szexualitás az nem más, mint egyfajta dominancia eszköz. Erről beszéltünk ugye az előbb, hogy valakinek hatalmában van a másikat ezáltal irányítani. Az most mindegy, hogy férfi vagy nő, teljesen mindegy. Most erről ugye lehet mindenfélét olvasni, de hogy ez az eszköz azért mégiscsak ott van a kézben. Tehát mire használjuk? Vagy feszültségoldásra? Volt egyszer az nagyon régen volt, és nem érligetem, egy olyan eset, amikor összeadandó házaspárnál hirtelen kiderült, hogy a férfi az megcsalta a mennyasszonyát. És amikor leültem, akkor nem tudott mit mondani. Azt mondta, hogy neki ez semmit nem jelent. Hát, hogy ez egy pár perc volt. De hogy olyan volt a helyzet. Feszültséget kellett oldani. Hát nyilvánvalóan tudjuk, hogy egy csomó biokémiai folyamat zajlik le ez alatt, alkalmas rá természetesen, de hogy ez a célja, ez a házasságon belül is meg lehet, hogy erre használjuk. Tehát ilyen eszközzé válik az egész. Vagy pedig ugye a beteljesedés. És hogy itt mutatkozik meg talán leginkább az, ami a világi gondolkodás, már most azt mondom, hogy egy ilyen mindent a kielégítésre irányított gondolkodás, és mondjuk a keresztény szexuális tisztaság között lévő különbség mutat meg. Mert hogy az előbb is mondtuk, hogy a szexualitás az valaminek a gyümölcse. Hogy ez elindul egy kipattanó magból bent a föld mélyén, rejtve, láthatatlanul, amiből aztán hajtás lesz, amiből aztán egyszer fa lesz, amiből ágak, levelek lesznek, stb. És aztán előbb-utóbb ő is magot terem, tehát gyümölcsöt terem, és ennek a gyümölcse élvezhetővé válik. Vagy amikor még én voltam gimis, vagy serdülő, kamasz, akkor a kárpátaljai táborokban ezt úgy magyarázták, hogy kiépít úgy házat, hogy a háztetőt beássa a földbe, aztán ráteszi a falakat, és a végén teszi rá az alapot. Nem tudom, értitek pont az ellenkezőnek a menetrendjét. Hát, hogy ha így vesszük, akkor kell egy nagyon biztos alap, és kellenek nagyon biztos tartófalak, ahhoz, hogy aztán majd ez a védernyő, amit tetőnek hívunk, rákerüljön. És hogy
szép is legyen, meg áldott is legyen az egész. És nem lehet a szexualitással kezdeni. Tehát arra nem lehet alapozni a kapcsolatot, és nem lehet fölépíteni rá a kapcsolatot. Az valaminek majd a beteljesedése lesz egy háznak, amikor rákerül a tető, és befejeződik az építése. Na hát valahogy így kell látnunk magunk előtt, hogy a Biblia tekint a szexualitásra. És ugye elég sok rosszat mondtunk a korabeli görög kultúráról, a hedonizmusukról, a dominanciájukról, a homoszexualitásukról és mindenről. De azért egy fontos dolgot még meg kell jegyezni, hogy azért nem lehet ilyen fekete-fehér módon nyilván egy társadalmat se lehet leírni, ez nyilvánvaló, ezt én is így gondolom, de hogy a korabeli görög világban is volt ez a felső, most így mondom, hogy elit réteg, és most nem a pénz mennyisége, hanem inkább a fejben hordott szürkállomány mennyiségére gondolok, ahol volt egy elvárás ettől a szűkebb elittől, hogy ők mind az értelem, ezért is mutattam ide, mind pedig a törvények értelmében tudjanak kiegyensúlyozott, egyenlőségre törekvő, kapcsolatot szem előtt tartó házassági kapcsolatokat élni. Tehát, hogy Jézus idejében és Pál idejében is a görög kultúrában volt egy ilyen nagyon szűk réteg, ahol ez elvárás volt, hogy nem kiéljük magunkból akár az agressziót, akár a vágyakat, akár a frusztrációt, vagy bármi egyebet, vagy a dominanciánkat, vagy az arroganciánkat, vagy bármi egyéb dolgot, akár hetero, akár homo módon, hanem hogy törekedjenek, és erre vannak idézetek római, meg görög szerzőktől is, hogy figyeljenek oda a férfi a nőre, szeressék egymást, ápolják a kapcsolatokat, stb. Csak hogy ennek a vezérlője nem volt más abban az időben, mármint a görög gondolkodásban, mint a törvények és az értelem. Tehát, hogy valaki belátja, hogy ezt így kell csinálni. És amikor Pál apostol a római levélben arról beszél, hogy a test erőtlen, akkor pont ezekről beszél. Hogy ugyan a görög szokás elvárja, a görög kultúra elvárja a gondolkodó, okos, magasan képzett, intellektuális, mint amilyen emberektől azt, hogy lássák be, hogy sokkal előrébb visz, hogyha egy monogám, egyensúlyra törekvő kapcsolatban élik az életüket, és akkor a Pál azt mondja, hogy dehogy visz, képtelen rá az ember. Tudja az agya, hogy mit kéne csinálni, de nem tudja megvalósítani. Na és akkor erre mondja azt Pál, hogy akkor mi lesz a vezérlőnk? Honnan nyerjük az erőt? Honnan nyerjük a vágyat, hogy úgy éljünk, ahogyan azt a Biblia elénk adja? És akkor erre mondja Pál, hogy ez nem más, mint a lélek, szintén a római levélben. A lelki ember lelki módon éli meg a szexualitását is. Akkor, amikor a lélekről beszélünk, akkor a lélek tudja azt, amiről ugye a legelső mondatokban beszéltem, hogy az Isten agapéjának az előízét a lélek tudja számunkra megízleltetni. És ebbe fel tudja használni akár a földi életünkben a szexualitást is. Ahol átélhetjük a teljes, ahol átélhetjük a feltétel nélküli elfogadást, szeretetet. Tehát, hogy csak egy képpel éljek, tehát szexuális életet lehet élni úgy is, hogy ugye gyors körökben, hogy az ember le se vetkőzik, de amikor a szexualitásról beszélünk, akkor mégiscsak a mezítelenség kapcsolódik hozzá, és ebben a teljes önátadás és a teljes elfogadás van benne. A teljes szeretet nyilvánul meg benne. Akkor, amikor Pál azt mondja, hogy a lélektől kapjuk meg azt az erőt, hogy a szexuális életünket is tisztán tudjuk élni, akkor azt mondja, hogy szükségünk van erre az erőre, mert egyébként el fogunk bukni. El fogunk bukni. Mert bizony az életnek vannak szexuális mentes időszakai. Vannak ilyen időszakok. Most csak mondok valamit. Házasság. Beáll egy olyan betegség, ahol ez lehetetlenné válik. Akkor mi történik? Vagy mondjuk gyermekáldás időszakai, amikor nem feltétlenül ez a prioritás. Vagy rendkívüli családi élethelyzetek, elszakítottság. Vagy akár a házasság előtti élet, hiszen biológiailag
10 pár éves korban már mindenki alkalmassá válik arra, hogy szexuális életet éljen. Társadalmilag meg lehet, hogy egy 10 év múlva jut el valaki oda, hogy ebbe beleléphessen a Biblia szerint. Vagy mondjuk egy fulladozó kapcsolat, ahol nem ez az első, hogy beteljesedjen a szeretet, hanem hogy egyáltalán szeretet legyen jelen. Szóval mit kezdünk ezekkel a helyzetekkel? Most csak néhányat soroltam, nyilván lehetne még jó néhányat. Hogy lehet ehhez hozzáállni? És hogy lehet ebből tisztán kijönni? És erre mondja azt a Biblia, megint Pál apostol egy másik helyen a Galata levélben, hogy a lélek gyümölcse, sokan fel tudjuk sorolni, de mi az utolsó? Önmegtartóztatás. És hogy ez is a lélek gyümölcse, hogy a szexualitásnak ez is része. Az önmegtartóztatás is része. Tehát nem csak a fejlődő irány van benne, és a egyre, nem tudom én, erősödő, vagy magasodó, vagy mélyülő szeretetkapcsolat, hanem igen, vannak olyan részei, ahol a tisztaságot nem tudjuk másképpen megóvni, csak úgy, hogyha az ember képes az Isten lelke által arra, hogy önmegtartóztató életet éljen. Kedves testvérek, a gyerekek már integetnek nekem. Ez azt jelenti, hogy ők már befejezték. Kövessük őket. Isten igéje tehát erre hív bennünket. Tiszta, szexuális életre. Mert az Isten célja az, hogy ezáltal a kapcsolatotokat, most a házaspárokhoz szólok, a kapcsolatotokat erősíteni akarja. A kötődést erősíteni akarja. Az együvé tartozást erősíteni akarja. És hogy ebben nagyon sok tanítás van, most csak így felületesen érintettünk néhányat itt ebből a 2 fejezetből, de a Bibliának nagyon sok tanítása van ezzel kapcsolatban. És hogy kövessétek a Szentírás tanítását, Isten szavát. Töltse be az életeteket, a vágyaitokat, az Isten lelke, és hadd kerüljön az az akasztó pont oda a középre, hogy egyenes legyen, szép legyen, és tiszta legyen. Amen. Kedves testvérek, énekeljük válaszul az ige üzenetére. Azt az éneket meg így kezdődik, hogy tégy egyé, Urunk. Helyeteken maradva, csöndesedjünk el és menjünk Isten elé háladással. Édesatyánk a Krisztusban, köszönjük, hogy a tökéletes szeretetet és szívünk minden vágyának, hiányának beteljesülését tőled kapjuk, mégpedig a te fiadban, a Krisztusban. Ott tapasztalhatjuk meg, hogy milyen a teljes elfogadás, a teljes szeretet, a feltétel nélküli szeretet. Tőle tapasztalhatjuk meg, hogy milyen jó vele lenni, és milyen jó az, amikor átélhetjük, hogy az életünk erősödik, teljesedik, növekszik. Így kérünk, Urunk, hogy az ő ereje és az ő szeretete vezessen bennünket, és adjon erőt a saját házasságunkon belül is. Szeretetet adni és elfogadni, elfogadásban élni egymás között.
a kapcsolatot építve, a kötődést erősítve, az együvé tartozásban pedig megerősödve tovább lépni. Így kérlek, Uram, minden jelenlévő házaspárért, hogy áld meg az életüket, áld meg a kapcsolatukat, a kommunikációjukat, a szexualitásukat és mindent. És kérlek, Uram, az oldába tartozó szülőkért, családokért, hogy ott is hadd tapasztalhassák meg, hogy mindaz, amit talán nem tölt be most ez az élet, meg annak minden vágya, nálad megtalálható, te benned betölthető. Magasztalunk téged, Urunk, magasztalunk téged a fiúért, akiben megmutattad, hogy egészen a halálig is képes vagy szeretni bennünket. És köszönjük neked, Urunk, az ő feltámadását, amely feltámadásnak ereje erőt adhat nekünk a házasságon belül is. Hogy tovább lépjünk, hogy felegyenesedjünk, hogy újra bízni tudjunk, hogy újra együtt tudjunk menni. Amen. Kedves testvérek, ahogyan ezt már jeleztem az elmúlt 2 vagy 3 hétben, házasság hetének utolsó alkalmán szeretnénk, ha azok a házaspárok, akik egy áldással szeretnének hazatérni erről a mai istentiszteletről, kijönnétek ide. Ezt úgy tudnánk megcsinálni, hogy egyszerre 3 párt tudunk fogadni, egyet, jó? Értelem szerint valaki a Lizához áll, valaki a Marcihoz áll, valaki pedig én hozzám. Fogadjátok az áldást, visszaültök a helyetekre, újabb 3 pár kijön. Addig itt föl lehet sorakozni, hogy az idő ezzel sem menjen a folyosón. És megkértem Kántor urat, hogy az előbb énekelt éneket, Tégy egyé Úrunk 133. Zsoltárunknak a parafrázált énekét, annak a dallamát játsza, tehát kérem, hogy gyülekezet ne énekeljen, a dallam alatt pedig az áldásokat kérem, hogy a jelenlévő házaspárok vegyék. Akinek esetleg kint van férje, felesége, nyugodtan szaladjon ki, keresse meg, hozza be, ha úgy gondolja. Várunk titeket szeretettel akkor ide az urasztala köré.
Kedves testvérek, most pedig együtt mondjuk el az Úrtól tanult imádságot, a mi atyánkat. Gyertek fel, állítjuk ezt. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy itt a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Kérem, hogy a gyülekezet foglalja a helyét. Kedves testvérek, a házasság hete, ami mögöttünk van, több mindent is tartalmazott, ezt most nem fogom újra felsorolni. Köszönjük szépen mindenkinek, aki részt vett benne. Köszönjük Marcinak és Lizának az előkészítését. Én azt láttam, hogy nagyon örömmel vettétek, amikor láttalak itt titeket a kerítés körül, vagy itt a rendezvú estén, vagy a múlt héten, amikor itt a férfiak már nevetni is mertek magukon, amikor a férfi és a nő különbségéről hallgattunk egy előadást. Tehát, hogy több rétű volt, többféle volt, és azt gondolom, hogy épülésünkre adta ezt az Úr, legyünk érte hálásak, éljünk vele jól, ápoljuk a kapcsolatunkat, erősítsük a házasságunkat minden lehetséges eszközzel. Ennek a záró akkordja Isten tisztelet után következik azoknak, akik feliratkoztak, de ha valaki nem tud róla, persze várjuk szeretettel, de hogy nem, ez most nem az egész gyülekezetnek a batyus ebédje lesz, hanem azok, akik feliratkoztatok, kb. 10-11 házaspár. Sajnos többen megbetegedtek már, úgyhogy kevesebben leszünk, de gyógyulást kívánva nekik, örömmel megyünk, aztán majd kezdjük nem sokára, majd 12 óra körül ezt a batyus ebédet. Szóval várunk mindenkit, aki jelezte, hogy jön, addig előkészítjük a termet, és együtt fogyasztjuk majd el az ebédet. De hogy a gyülekezet sem maradjon ki hasonló jókból, jövő héten lesz a templomunknak a születésnapja, az mindig február utolsó vasárnapján ünnepeljük, hiszen akkor szentelték fel ezt a templomot, 1960. február 28-án. És ilyenkor a gyülekezetünk egyik tagja mindig egy nagy fazék töltött káposztával készül, és oda is várunk mindenkit szeretettel. Kérünk, hogy gyertek, legyünk együtt, ott tudunk mindenkivel érintkezni, beszélgetni, találkozni. Igen, adatlapok a gyülekezeti tagsághoz, ezt már múlt héten alaposan elmondtam, a honlapon megtalálható, Facebookon kiküldtük, papíron itt van az asztalon, kérjük, hogy aki még nem tette meg, iratkozzon föl, és frissítsük az adatlapot, és az egész mögött, hogy az adatvédelmi elvárások vannak, az aláírásotokkal igazoljátok azt, hogy tudtok arról, hogy hogyan kezeljük az adataitokat, hogy nem élünk vele vissza, hogy itt streaming történik, hát most minden házaspárt láttak, aki itt volt, és hogy kis videókat, fényképeket teszünk föl a gyülekezeti alkalmainkról, tehát ezeket meghirdetjük nyilvánosan, és akkor ezt mindenki tudja is, hogy ott mi fotózunk, és közöljük is ezeket. Tehát ugye itt ez, azt gondolom, hogy egy jó gyülekezetben, ahol bízunk egymásban, ez nem lehet probléma, bízunk is benne, hogy soha nem is fogunk ide eljutni, hogy probléma legyen. Ezért is fontos, hogy az adatlapokat egyrészt tudjunk rólatok, tudjunk azokról, akik újonnan csatlakoznak a gyülekezethez, és akkor a régiektől pedig a frissítést kérjük. Kedves testvérek, az előbb beszéltem a jövő heti templom születésnapja. Hát ugye az is egy téma, de szóval, hát ahogy említettem, egy viszonylag hektikus hét áll mögöttünk politikailag, egyházpolitikailag egyaránt. És kedden ugye megtörtént az egyik találkozó, nyilatkozat, aztán szerdán fölbojdult az ország, csütörtökön pedig istentiszteletet kell tartanom a teológián, ahol még az is eljött, aki életében nem jött el, hogy mit mond a dékán
le kell váltani, nem kell leváltani, le kell mondjon, nem kell lemondjon. Tehát ez egy ilyen nagyon éles helyzet volt, szerda estéről csütörtök délre, ezt úgy mindenki el tudja képzelni, mindenki befort mindenféle egyéb indulat, meg minden. Hát, hogy ebben én magam is kerestem a helyemet, mármint, hogy mit kell mondanom. Egyébként oda is valami hasonlóval készültem, mert aktuális ez a téma a teológus ifjúságon belül is. És hát el kellett engednem, és Isten azt az üzenetet bízta rám, ez tényleg egy nagyon erősen, nehezen, erősen kitúsakodott üzenet volt. Azt az üzenetet bízta rám, hogy az ő hangját keressük, de az ő hangjához, az ő szavához szükségünk van a csendre, szükségünk van arra, hogy a csendes szobába lépjünk be. Ugye böjt kezdődik, ma a böjt első vasárnapja van, ezt még nem mondtam itt, de nyilván tudjuk mindannyian, illetve ugye az imádság kapcsolódik a böjthöz, az Istenhez való közeledés kapcsolódik a böjthöz. Én erre hívnék mindenkit, persze nem akarom senkinek megmondani, hogy mit tegyen, mit ne tegyen, messze áll tőlem, de hogyha egy módotok van rá, akkor kérjétek a lélektől azt is, hogy teremtsen csendet. Ez például lehet úgy, hogy az ember nem olvas Facebookot, tehát nekem ez egy hatásos kérés volt, és sokat segített is rajtam. Egyébként ugye a dékánság ebben tud sokat segíteni, mert egész nap nem jutottam ilyen hírforrásokhoz, és aztán bejött az egyik kollégám, és elmondta, képzeld, ez is volt, az is volt, végsorolt mindent, hogy mi történt szerdai napom. Hát mondom, mintha nem is ebben a világban élnék. Tehát komolyra fordítva a szót, tehát fontos az, hogy az Isten szavára figyeljünk. Ugye a héten volt ez az ige, hogy a bárányaim, juhaim hallgatnak az én hangomra, ahhoz viszont tényleg szükségünk van a csendre, és én ezt kérem mindenkitől, hogy a saját csendességében, Istennel való kapcsolatában, kegyességében imádkozzon ezért a csendért, és a jövő héten szeretném érinteni, de még egyszer mondom, nem politikai értelemben, mert az nem értek. Jó? Tehát, hogy az nem az én világom, és én azt nem tudom se pro, se kontra minősíteni a dolgokat. Viszont azért elég súlyos dolgok elhangzottak itt az elmúlt 2 hét alatt, hogy nincs kegyelem, ez a no mercy, mint vezényszó. Hát, hogy mit kezdjen ezzel egy keresztény ember? Nem tudom, ki gondolkozott. Nekem ez volt az első, ami úgy beragadt, hogy nincs kegyelem. Még egyszer mondom, nem politikai, én abszolút teológiai értelemben mondom, mert én nem tudok más hirdetni, mint az, hogy mindenre van kegyelem. Jó, tehát, hogy ezt egy kicsit próbáljuk meg más szempontok szerint is látni magunk előtt, és jövő vasárnap leginkább erre szeretnék, tehát az ítéletre, kegyelemre, az igazságra, igazságtalanságra reflektáljunk az Isten igéje alapján. És tudom, hogy nagyon nehéz, mert nagyon föl vagyunk korbácsolva mindenféle szempontból, de nem akarok úgy elmenni mellette, hogy félünk beszélni róla, de a mi feladatunk az ige hirdetése, vagy legalábbis én így tekintek magamra, én így jövök ide, és azt szeretném, hogy Isten szólaljon meg közöttünk, ne a médiumok, vagy ne a politikusok, vagy bárki egyéb, hanem az Isten igéjét értsük, és azt szerint éljük az életünket. Tehát erre hívok mindenkit a jövő héten. Végezetül pedig hirdetem az adakozás szolgálatát. Dávid király mondja ugye ezt a Krónikák könyvében, hogy bizony tőled van mindez, és csak azt adtuk neked, amit kezedből kaptunk. Az adakozás szolgálata része hitvalló és kegyességi életünknek is. Befejező énekünket, a 628. számú dicséretet énekeljük, ez egy áldó ének, ezért kérem, hogy ezt fennállva énekeljük el, és utána fogadjuk is az áldást.
Az Isten békessége, mely minden értelmet felülhalad, meg fogja őrizni szíveteket és gondolataitokat az Úr Jézus Krisztusban. Amen.